Tisztelettel és szeretettel köszöntöm Önöket, megjelenteket május 1-én. Május 1 a munka ünnepe, nemzetközi munkásmozgalmak által kiharcolt ünnepnap, a legtöbb országban hivatalos állami szabadnap, amely a munkások által elért gazdasági és szociális vívmányokról hivatott megemlékezni. A legtöbb országban május 1-én, az Amerikai Egyesült Államokban és Kanadában viszont szeptember első hétvégén ünneplik. Előzményei egészen a brit ipari forradalomig nyúlnak vissza, amikor is egy gyártulajdonos, Robert Owen 1817-ben megfogalmazta és közzétette a munkások követelését, benne többek között az addig 10-16 órás munkaidő 8 órára csökkentését. A hangzatos 8 óra munka, 8 óra pihenés, 8 óra szórakozás szlogennel. Ennek a napnak minden évben történő megünneplését második internacionális párizsi alakuló kongresszus 1889-ben határozta el, az 1886-os szétvert chicagói munkásbüntetés emlékére, melyben az amerikai munkások a 8 órás munkabért büntettek. Az irántuk való szolidaritásból tüntetnek a munkások 1890. május 1-én, és ezt követően válik a nap évente megtartott nemzetközi munkásünneppé. Magyarországon is 1890-ben ünneplik először, egyúttal a munkásság politikai követeléseinek demonstrációs napjává is vált. Az első világháború alatt megtiltják megtartását, 1919-ben a Tanácsköztársaság kormánya hivatalosan is megünnepli. Az első világháború után több országban, Magyarországon 1945 után munkaszüneti nap. Eleinte a dolgozók a párt és állami vezetők előtti felvonulással demonstrálták a népi demokratikus állam erejét, ma már inkább a családias népünnepé jellege dominál. 2004-ben ezen a napon lett Magyarország az Európai Unió teljes körű tagja. Számos ősi, a termékenységhez kapcsolódó népi hagyomány is kapcsolódik a naphoz. Például a május fáldítás. Május 1-én a legények kimentek az erdőre, és hosszú törzsű, szép leveles ágas fát választottak, amit annak a leánynak az ablak alá állítottak, akinek valamelyik társuk udvarolt. Amikor száradni kezdett a fa, akkor kitáncolták, vagyis kidöntésekor kisebb táncmulatságot rendeztek. Május 1-én nem csak a munkások, a katolikusok is ünnepelnek. Jézus nevelőatyjára, az Ácsra emlékezve. Munkás Szent József ünnepét 1955. május 1-én rendelt el 12. Piusz pápa. Köszönöm, hogy meghallgattak, jó szórakozást a műsorokhoz, illetve jó versenyzést kívánok! Kinek van fut az udvarán? Aranyos diófa pitva rajta járva. Aranyos diófa csipkés a levele. Miért nincs minden lánynak igaz szeretője? Kinek van karika gyűrűje? Annak van igaz szeretője. Nékem is van kettő, hajlik, mint a veszély. Szőke is barna, és szeret, mint a kettő. Ölj a kászerdő, elveszett a selyemkendő, szőke kislány keresgéli, barna legény segít néki. Gödöllőj a kászerdő, nem lett meg a selyemkendő, ahol volt, ott nem keresték, odor alatt felejtették. Két út van előttem, melyikre induljak? Kettő a szerető, melyiktől búcsúzok? Szőkétől búcsúzok, a barna haragszik, így hát az én szívem
pünkös napján, a barnától, a csalfától, halálom óráján. Megyen már a hajnalcsillag lefelé, az én kedves galambom most megyen hazafelé. Lábán van a csizmája, lakosszárú kis csizma, rásütött a hajnalcsillag sugára. De szeretnék hajnalcsillag lenni, babám ablakába beragyogni, beragyognék hozzája hajnalba, csókot kérnék tőle utoljára. Bánom, bánom, amit cselekedtem, hogy kell élet szerelembe estem, szerelembe nem estem, csak szóval sajnálom, de nem tehetek róla. Szerelembe nem estem, csak szóval sajnálom, de nem tehetek róla.
rózsa, rózsa, piros vagy, hajnali csillag, fényes vagy, jól tudod, rózsám, enyém vagy, életem másnak magadat. Rózsa, rózsa, piros vagy, hajnali csillag, fényes vagy, jól tudod, rózsám, enyém vagy, életem másnak magadat. Terem a megyfa, hajlik az ága, kender morzsa, szép benyecske, ölej, csókolj a kiskertet. Ezt ölelem, ezt csókolom, megfordítom, kitaszítom, hajlom. Kiskertemben szerik a világot, én kiszakadok róla. Azt mondta, ja, kedves kis angyalom, hogy vigyem neki róla. Viszek neki, édesanyám, elészeretem, ne mondják a faluba a lányok, hogy én csak ütegeltem. Udvaromba van egy rezgőnyárka, földre hajlik az áldott. Rászállott egy sárga lábú madár, mindig csak úgy sírolva. Mindig csak azt sírja, ríja, hogy elma vagyok, bejártam a szélesebb világot, szeretőre találom. Sejhaj a faluba végig megülnek, mert azt mondják, hogy szeretőteles. Ha nénikem oda-haza egy barna, sejhaj homlokára göndörödik a haj. Sejhaj réteszettel megégette a szám. Más reli vagyok, kedves babám, más reli, más a kül az ölébe, sejhaj, más csak a gyúrak a fekete szemébe. Új a csizmám, sej, de ragyog a sarka, azért vették, hogy táncoljak rajta. Húzzátok, cigányok, estétől reggelig, sej, míg a szeretőm édesanyja alszik. Húzzátok, cigányok, estétől reggelig, sej, míg a szeretőm édesanyja alszik.
egy szép tavaszi dal, ami nem lesz meglepetés. Még Freddie Mercury is elénekelte 1986-ban Budapesten a Népstadionban.